Hát sziasztok, én Bálint Videósz vagyok, és ebben a videóban egy kisebb bejelentő videóval jöttem volna. Kezdjük el. Elsőnek kezdődnek a csatornán a PlayStation-es gameplayek. Ezzel a nagy tévével, mondjuk úgy, hogy nagy, és ezzel a PlayStation-nel, és leginkább elmutatom, Uncharted várható. Az összes Uncharted megvan, ami PlayStation 3-ra kijött. Megvan a 1, a Drake's Fortune, az Among Thieves, és a Drain Deception. Ja. Úgyhogy boldog új évet mindenkinek. És hát írjátok le kommentbe, hogy szeretnétek-e ilyenfajta gameplay videókat, és nagyon szépen meg szeretném köszönni a 27 videót, 27 feliratkozót. Igen, királyak vagytok. Ennyi is lett volna a videó. Sziasztok, én Bálint Videósz voltam.